Na szevasztok gyerekek, ez egy ilyen bejelentő fél videó, mert nagy slamasztikában vagyok most sajnos, és a ti segítségeteket kérném. Aki segítenek, megköszönöm, és lesz ilyen nyereményt is ki fogok sorsolni végül is. Az az egész dolognak a lényege, hogy sajnos a UPC ki akarja köttetni az internetemet, mert el vagyok maradva 2 havi számlával, majdnem 3-mal, mert a áramot fizettem be, vizet, meg a gázt, fontosabb dolgokat, és már nem maradt pénzem, és már kaptam a felszólítást, és lényegében egy ilyen nyereményt fog kisorsolni azok között, aki támogat engem, akár mennyi összeggel, lényegtelen, mert sajnos így tudom ezt most megoldani, ezt a dolgot, hogy segítetek, nem kötelező, aki segít, annak megköszönöm, és az bele kerül a sorsolába, azok között ki fogom sorsolni, egy számítógépet fogok kisorsolni, meg is mutatom. Nem használom, de szeretem ezt a gépet is. Itt van kis monitor, a gép az ez, lényegében egy 2 magos gép, 4 GB RAM, a monitor mindennel együtt. Szeretem, nem akarok megvenni, de sajnos nincs pénzem, és az internetet be akarom fizetni, akarok tovább live-ozni, videókat csinálni, ha meg internetet kikötik, akkor sajnos nem fogok tudni videót csinálni, vagy live-ozni se úgy, hogy valaki esetleg támogatna PayPal-on, vagy leírom a bankszámlaszámomat is, az megjegyzésbe írja be a YouTube-os nevét, és akkor beleizélem, rakom a sorsolásba, úgyhogy ennyit szerettem volna mondani. Na, sajnálom, hogy ilyen van, de sajnos ilyen helyzetbe kerültem, most kénytelen vagyok a nézőimre hagyatkozni, és cserébe hát valamit mégis kisorsolok, vagy valami, hogy 1-2 ezer forinttal valaki támogat, vagy valami, ez eléggé megéri a nyertesnek majd ez a gép, mert akár is nézzük, 30 000 forint használtam. Játékra alkalmas, Call of Duty-enekre. Úgyhogy köszönöm szépen. Link benne lesz a leírásba. PayPal meg a számlaszámom is. Köszönöm.